Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit! A mai alkalommal egy nemzetközi aukciós oldalt fogok bemutatni. Mielőtt belevágnék a mondandóba, engedjétek meg, hogy néhány szót ejtsek magáról, az interneten zajló aukciókról. Miről szól egy aukció? Magánemberek kereskednek magánemberekkel, illetve magánemberek kereskednek cégekkel. Legjellemzőbb, hogy a magánember megunt, vagy értékesítésre szánt használati tárgyait helyezi el a hasonló oldalakon. A cégek új piac reményében keresnek olyan platformokat, ahol nagy a vásárló erő. A gyakorlatban egy aukció úgy működik, hogy az eladó és a vevő mindaddig anonim, míg a vevő az adott aukciót meg nem nyeri. Ebben a pillanatban cserélődnek ki a személyes adatok, innentől kezdve az üzlet lebonyolítása rájuk hárul. Az aukciós oldal részéről még nem fejeződött be a tranzakció, mivel az aukciós oldalakra jellemzően mind az eladónak, mind a vevőnek szöveges értékelést kell adni a létrejött adásvételről. Az eladó ilyenkor nyilatkozik, hogy megérkezett a vételár, a vevő nyilatkozik, hogy azt és olyan minőségben kapta meg az árut vagy szolgáltatást, amit és ahogyan ígérte az eladó. Az értékelés a legfontosabb mérőfoka egy aukciós oldalnak, ugyanis ezen a felületen jelzi mind az eladó, mind a vevő a többieknek, hogy milyen partnerre számíthat. Ha valakinek nagyszámú negatív vagy semleges értékelése van, az azt jelzi, hogy az a partner nem teljesen megbízható. A sikeres kontaktus után az eladó részére az aukciós oldal kiszámlázza a jutalékát. A következőkben szeretnék egy kis betekintést adni a hazai és a nemzetközi aukciós oldalak helyzetéről. A legfrissebb adatok szerint Magyarországon közel 2,5 millió ember érintett valamilyen szinten az internetes aukciós oldalakkal kapcsolatban. Úgy, mint eladó vagy vevő van jelen ezeken a felületeken. Ezek az adatok teljesen megbízható és ellenőrzött számok, hiszen ezen emberek, illetve cégek csak és kizárólag bankszámla birtokában kerülhetnek fel az ilyen típusú oldalakra. Ez Magyarország felnőtt lakosságának a 25-30%-a. Magyarországon közel 3-5 millió termék van fent egyszerre az oldalakon. Ezeknek a száma folyamatosan növekszik, köszönhető ez valószínűleg a válságnak mondott helyzetnek, hisz ma mindenki arra törekszik, hogy kiegészítő jövedelme származzon. És a legkézenfekvőbb az olyan dolgok eladása, amelyet a környezetben nélkülözni tud. Nemzetközi viszonylatban az aukciós oldalakon megjelenő termékek száma 150-200 millió darabra tehető. Magyarországon az aukciós oldalak 10 éve, míg a nemzetközi piacon 16 éve vannak jelen. Már akkor elkezdődött ezeknek a felületeknek a terjedése, amikor még az internet is gyerekcipőben járt. Ma technikailag már nem jelent akadályt az ilyen oldalak létrehozása és elérése, sem az üzemeltetőknek, sem a felhasználóknak. Itthon az aukciós oldalakon folytatott forgalom megközelíti a 100 milliárd forintot, míg nemzetközileg billiókban és dollárban mérhető ez a szám. Az aukciós oldal megtervezésekor ezek a paraméterek nagyon fontos számok voltak, hisz minden kereskedelemmel foglalkozó társaság olyan üzleti potenciált keres, ahol sok vevő koncentrálódik egy helyre, és dinamikusnak ítéli meg a fejlődést. A számokból tükröződik, hogy a potenciál az megvan, hisz bizonyítottan a lakosság jelentős része ismeri és használja az aukciós oldalakat. Az elektronikus kereskedelem dinamikája pedig szinte megkérdőjelezhetetlen. Önmagában még a fejlesztésünk, hogy egy kiforrott kereskedelmi formát vettünk alapul, nem állná meg a helyét, hisz ugyanazzal vagy hasonló szolgáltatással elkészíteni a sokadik aukciós oldalt nem volna egy okos döntés. 3, illetve plusz 1 szolgáltatás, amely a legmarkánsabb különbség a versenytársainkkal szemben. Az első. A világon egyedülállóként az e-Harexen lesz lehetőség arra, hogy egy felületre koncentrálja az eladókat és a vevőket. Úgy, hogy az eladónak lehetősége legyen egy terméklapon belül annyi nyelven megjeleníteni a termékismertetőt, amennyit csak szeretné. Az oldalon az elszámolás egységesen dollárban jelenik meg. Egyedülálló az is az oldalon, hogyha például egy román eladó elhelyezi a termékét az oldalon licitálásra, akkor az neki és a vevők számára megjelenik dollárban, és kiszürkülve az eladó valutájában is, nevezetesen lejben. Ez azért érdekes, mert nincs szükség folyamatos átszámításra, ezt a rendszer automatikusan végzi.
Az eHarex induláskor magyarul, románul és angol nyelven lesz elérhető, majd kevesebb mint 3 hónap múlva összesen 21 nyelvre bővül. A nyelvek között megtalálhatóak a közismert távol-keleti nyelvek, az arab, a szláv nyelvek és a standard, német, francia, stb. Ez az első, amiben különbözünk a versenytársainktól. Második. Minden hasonló vállalkozás a kommunikációt az ügyfeleivel e-mailben tartja, és 24-48 órát vállal egy-egy probléma megválaszolására. Mi azt a módszert választottuk, hogy azok a munkatársak, cégek, akik eleve is részt vettek az oldal fordításában, főállású ügyfélszolgálatosként tevékenykednek tovább az eHarexen. Ezt a gyakorlatban úgy kell elképzelni, hogy egy indiai ügyfél problémájával megkeresi az ügyfélszolgálatot nyitvatartási időben, amely a későbbiekben 24 órás ügyfélszolgálatot fog ellátni, az ott szolgálatot ellátó ügyfélszolgálati asszisztenst, aki hindi nyelven kezeli az ügyfél problémáját, amelyre ha esetleg nem tudja a megoldást, akkor lefordítja. Így a kérdés eljut a központba, ott az arra illetékes megadja rá a választ, visszaküld be az ügyfélszolgálatosnak, melyet ő visszafordít hindi nyelvre, és továbbítja az ügyfélnek. Így az információ áramlás és a probléma megoldás percekre rövidülhet. Mivel itt pénzforgalom van jelen, ezért az ügyfelek joggal várják el, hogy a problémájukat rövid időn belül megoldják. Tehát a második fontos fejlesztésünk egy dinamikus és korszerű ügyfélszolgálat felállítása. Harmadik. Ez egy olyan szolgáltatás, ami a világon abszolút egyedülálló, és számtalan kereskedőnek oldja meg a problémáit. Ebben a modulban egy olyan fejlesztést hajtottunk végre, ami egy számlázó, készletkezelő és vállalatirányítási rendszer. Erre azért volt szükség, mert nagyon sok kereskedő, aki nagy szortimenttel rendelkezik, vagy csak nagy nehézségek árán, vagy egyáltalán nem jelenik meg az aukciós oldalakon. Miért is nem? Képzeljétek el azt a szituációt, amikor egy bizsú termékekkel foglalkozó kereskedő egy 30 000-es szortimenttel megjelenik egy aukciós oldalon, úgy, hogy közben materiálisan is megvan az üzlete, és még egy webáruházat is üzemeltet. Mind a két virtuális helyre fel vannak téve a termékei, valamint a fizikailag létező üzletében is, a polcokra. Az áruházba beérkezik a vásárló. Leveszi a polcról a termékeket, nevezetesen 10 darab fekete fülbevalót, és fizet a kasszánál. Ebben az esetben a 10 darab fekete fülbevaló még mindig fent van az ő saját webáruházában, és az aukciós oldalon is. Ekkor következik az, hogy az aukciós oldalon leütik a fekete fülbevalót, amit a kereskedő már nem tud kiszolgálni. Az aukciós oldalak vevőinek legnagyobb ellensége, ha valaki olyan terméket kínál, ami valójában nincs is. Ekkor az értékelésnek köszönhetően a vásárló negatív vagy semleges jelzéssel jelzi a többi vevő felé, hogy ez a kereskedő nem megbízható. Ezért van az, hogy nagyon sok kereskedő, aki ezt a problémát nem tudja kezelni, nem is tölti fel a termékeit a hasonló oldalakra. Mi azt a fejlesztést hajtottuk végre, hogy a kereskedővel kötött külön megállapodásunk alapján ő bérbe vesz tőlünk egy számlázó raktárkezelő programot, melyel kezelni tudja a saját webáruházát, és ezzel egy időben az aukciós oldalforgalmát is. Nem fordulhat többé elő az, hogy egy termék, ha valahol értékesítésre került, az a másik helyen még készleten lévőként jelenjen meg. A kereskedőknek ez egy kimondhatatlan nagy segítség, hisz valójában szeretnének ezen a hatalmas piacon jelen lenni, csak technikailag ez számukra eddig elérhetetlen volt. A vállalat irányítási rendszerrel külön fejezetben foglalkozunk, hisz ez egy olyan speciális szolgáltatás, ami egy szűkebb cégcsoportot érint. Önmagában ez a fejlesztés, a számlázó, raktárkezelő és a vállalat irányítási rendszer a piacon 18-20 ezer dollárba kerül, amit mi a felhasználónak havi szinten, vállalat nagyságától függően 20 és 500 dollár közötti összeget kínáljuk. Fontos megjegyezni, minden fejlesztésünket csak bérbe adjuk, és nem értékesítjük. Az így havi rendszerességgel keletkezett bérleti díj szorosan összefügg a negyedik fejlesztésünkkel, ami gerincét alkotja az egész aukciós rendszerünknek. Önmagában ez a 3 fejlesztés is megállná a helyét, hogy felvegye a versenyt a többiekkel, de akkor, amikor 3 évvel ezelőtt elkezdődött a rendszer kidolgozása,
már akkor világossá vált, hogy a legfontosabb eleme az aukciós oldalnak az eladók és a vevők szervezése. Ekkor a cég ötletgazdáinak keresniük kellett egy olyan rendszert, ami azon filozófián alapul, hogyha az embereket anyagilag motiváljuk, akkor hajlandóak egy üzletszerű, rendszeres munkaként kezelni az úgynevezett suttogó kampányt. Ennek a suttogó kampánynak az ereje felér minden nemű média szerepléssel. Amikor kiválasztásra került a rendszer, két dolog között kellett választani. Az egyik volt a hagyományos értelemben vett média kampány, ami jelen esetben úgy néz ki, hogy ahhoz, hogy legyen 1 millió felhasználónk, körülbelül 1 milliárdnak megfelelő forintot kellett elkölteni a különböző médiákban. Erre számos példa van előttünk. És ha ezzel meg is lennénk, mi történne, ha mennénk Szlovákiába, Ukrajnába? Ott is 1 milliárd. A másik esetőség egy olyan rendszernek a kidolgozása, ahogy már az elején is említettem, hogy egy kiszámítható, stabil jövedelemhez juttatni a felhasználókat, és anyagilag érdekelté tenni az oldalon zajló minden nemű forgalomból. Ha ez létrejön, nincs szükség a sok milliókért létrehozott adatbázisokra, hisz ezt az úgynevezett suttogó kampány megoldja számunkra. Amikor ez a felismerés megszületett, keresni kellett egy rendszert, ami ehhez idomul, modern és mindenki számára elfogadható. Elkezdődött a kutatás. Egy külföldi, különleges WC papírokat gyártó cég, akikben nem az volt az érdekes, hogy WC papírokat gyártanak, hanem amilyen formában értékesítik azokat. Kidolgozott egy úgynevezett trinális rendszert, amelyben a felhasználók kizárólag egymástól függtek, leginkább a jutalékok szempontjából. A rendszer érdekessége az volt, mint ahogy a trinális szóból lehet rá asszociálni, az úgynevezett rendszer felépítésekor ugyanis egy felhasználóhoz kizárólag csak 3 üzlettárs csatlakozhat közvetlenül. Ez a rendszer azért volt elfogadható, mert nem arról szól a hálózatépítés, hogy egy életen át a szervezéssel kell foglalkozni. Ebből az üzletből ma már csak a név, illetve az alaprendszer maradt meg. Ennek tükrében nézzük, hogy néz ki az EHAREX-nél a beregisztrálás. Van egy A és egy B verzió. Az A verzió esetében, amikor én regisztráltam a rendszerbe, 3 hetem állt rendelkezésre, hogy közvetlenekkel feltöltsem a 3 ágamat. Ez a 3 ág lehet a magánember, vagy akár cég is. A B verzió esetében szintén 3 hetem van, hogy feltöltsem a 2 ágamat. De itt a harmadikra az EHAREX-től úgynevezett berepülőt igényelhetek. Mi a különbség a két verzió között? Az A verziót valójában azok választják, akik lehetőséget látnak abban, hogy minél több ismerőssel, baráttal, céggel ismertessék meg ezt a lehetőséget. A B verziót az fogja inkább választani, akinek nagy mennyiségben vannak termékei, amelyeket eladásra kínál. Ő nem a hálózatépítésben lát perspektívát, hanem ő valójában az aukciós oldal alapfunkcióját szeretné kihasználni. Nevezetesen a termékeit szeretné értékesíteni. Mi történik 3 hét után? Ugye megépült a 3 ágam, amire 3 hetem volt, és azoknak a közvetlenjeimnek, akiket elhelyeztem a trinális rendszerben, szintén elkezdődik az üzleti életük, és számukra is csak 3 hét áll rendelkezésre, hogy hasonlóan hozzám feltöltsék a közvetlenjeiket. Nyilvánvalóan itt is lesznek olyanok, akik közül egyesek az A verziót, mások a B verziót fogják választani. Ahogy ez kiépült, a továbbiakban a másolódás elve érvényesül, és a többiekre nézve is ugyanez a szabály. Mielőtt a rendszer ismertetését folytatnám, nézzük, miből van bevétele az EHAREX aukciós oldalnak. Egyszer bevétel származik a regisztrációs díjból, amelynek összege $5. Az EHAREX elszámolási rendszere minden tekintetben dollárban van megadva, mind a díjtáblázat, mind a jutalék tekintetében. Ezt az $5 kell fizetnie minden nemzet felhasználójának. Azzal a kiegészítéssel, hogy mindenki a saját valuta nemében fizeti ki a regisztrációs díjat. Ez úgy történik, hogy a regisztrálás pillanatában a rendszer lekérdezi a Magyar Nemzeti Bank aktuális valutárfolyamát, és ha például egy horvát nemzetiségű felhasználó csatlakozik a rendszerhez, akkor a regisztrálás pillanatában a díjbekérőt az aktuális MNB középárfolyamán, de kunában kapja meg. Tehát egyszer van a regisztrációs díj, ami $5.
Második bevételi forrás a termékfeltöltési díj, amelynek összege változó és a termék értékéhez van igazítva. Ez általában 3 cent. A termékfeltöltési díjat úgy kell tekinteni, mint amikor hirdetést helyezünk el bármilyen oldalon, és a megjelenésért egy adott időre díjat kell fizessünk. Ez tehát a termékfeltöltési díj. Harmadik bevételi forrás a termékek, szolgáltatások után az aukciós oldalnak járó jutalék. Ennek mértéke általában 6%, amely természetesen a termék vagy a szolgáltatási érték növekedésével csökken. Tehát harmadik bevételi forrásunk ez a jutalék. Térjünk vissza a trinális rendszerhez. Ahogy említettem, csak 3 lehetőségem van a közvetlenek elhelyezésére, de mivel én mondjuk az A verziót választottam, pont azért, mert potenciális üzleti lehetőséget látok az oldalban, ezért én szeretnék további közvetleneket behozni az üzletbe. Ajánlom a 4., 5., 6., 10. ismerősöm meg barátomnak, de a trinális rendszer szabályai miatt nincs lehetőségem az elhelyezésükre. Felmerül a kérdés, mi történjen ezen közvetlenekkel? Mindenki számára létrehozunk egy úgynevezett saját parkolót. Ebben az elkülönített részben helyezkedik el mindenki azon közvetlenjei, amelyeket nem tudott elhelyezni a trinális rendszerben. Mi történik a saját parkolómban? Természetesen az ott lévőkre is ugyanaz a szabály érvényesül, mint a trinális rendszerben lévőkre, tehát számukra is 3 hét áll rendelkezésre, hogy feltöltsék az aktuális közvetlenjeiket. Az itt lévők is ugyanúgy kereskednek, termékeket töltenek fel, és regisztrálnak be ismerősöket, barátokat, cégeket. Az oldal indulása után 30 nappal húzunk mindenkinél egy egyenleget, és megvizsgáljuk az adott időszakig, kinek mennyi közvetlen sikerült a rendszerbe delegálnia. Tételezzük fel, hogy neked sikerült 30, a következő ügyesebb volt. Neki sikerült 200 közvetlent regisztrálnia. A harmadiknak nem sikerült csak 4-et, mert ő nem volt annyira agilis. A negyedik pedig 100 tagot hozott a rendszerbe. A rendszer fejlesztésével párhuzamosan közel 3 éve a cégünk adatbázis kiépítésen is dolgozik. Ma jelen pillanatban Magyarországon egy 600 000-es, míg Romániában egy 4,7 milliós adatbázissal rendelkezünk. Ahogy az előadásom elején is említettem, a lakosság 25-30%-a érintett az aukciós tevékenységgel kapcsolatban, ezért joggal feltételezzük azt, hogy az így meglévő 5,3 millió adatbázisunkból igen nagy számú regisztrált keletkezik. Ha az előbbi százalékokkal számolnánk, és nagyon optimistán kezelnénk az adatokat, akkor ez meghaladhatná a 1,5 millió felhasználót is. De mi minimalizáltuk ezt az elvárást, és 1%-kal számolunk, azaz az 5,3 millióból 53 000 felhasználó regisztrálása. Ahogy az elején említettem, a trinális rendszernek köszönhetően magának a cégnek sincsen lehetősége 3-nál több közvetlen elhelyezésére, ezért ugye nyilvánvaló, hogy az itt keletkezett 53 000 felhasználót valamilyen elv alapján el kell helyezni a rendszerben, és ez az egész trinális rendszernek a szépsége, hogy ez nem történhet másként, csak egy igazságos elv alapján történő szétosztás mentén. Úgy, hogy megvizsgáljuk a fent említett közvetlen behozatali teljesítményt. Ez a gyakorlatban így néz ki. Hogyha neked 30 közvetlen sikerült a rendszerbe delegálni, akkor az elosztási elv alapján neked jut mondjuk 90 berepülő. A másik, aki 200-at hozott, annak jut mondjuk 600 berepülő. A harmadik, akinek 4 tagot sikerült delegálnia, az nem kap csak 12 berepülőt. A 100 tagot regisztrált részére pedig lejut 300 berepülő. Mi történik a 90 úgynevezett berepülővel? Természetesen megköszönve a teljesítményedet, a rendszer elhelyezi a saját parkolódba. Amikor a berepülők megérkeztek, szintén elkezdődik az üzleti életük, és számukra is 3 hét áll rendelkezésre, hogy behozzák a közvetlenjeiket. Itt a berepülők azért igazán érdekesek, mert te itt már nem tudhatod, hogy köztük lehet-e mondjuk egy 2 milliárdos forgalommal bíró kínai kereskedő, vagy egy nagy forgalmat bonyolító holland vetőmagárus. Ez az egyetlen üzlet, ahol egyébként megtörténhet az is, hogy egy háziasszony felettes lehet, és részesedést kaphat akár egy ilyen nagy cég által befizetésre kerülő jutalékból is. Az értékszámot eddig a behozott közvetlenek száma határozta meg. Ez megváltozik,
és létrejön egy teljesítménymérőszám, amelyet egy matematikai függvény szerint számolunk ki. Ez a teljesítménymérőszám 0-tól 100-ig terjedhet az alábbi paraméterek figyelembevételével. Feltöltött termékek mennyisége, eladási aktivitás, az értékelések gyorsasága, az eladott termék értékének nagysága, a további beregisztrált közvetlenek száma és az e-harexen való vásárlás mértéke. Ezen teljesítmények mérésekor létrejön az új értékszám. Lesz, aki a teljesítmények köszönhetően kap egy 41-es számot, a másik 69-et, míg a harmadik ügyes volt és 87-es eredményt ér el. Természetesen céges szinten most sincs megállás, és mi újra szétosztjuk a berepülőket, akik a példa kedvéért legyenek 2717-en. Újra az igazságos elv alapján mindenki megkapja a jól megérdemelt berepülőt, a 41-es értékszámúnak jut 27 fő, a 69-nek 46 fő, míg a nagyon aktív 87-es értékszámúnak 57 fő a cég által biztosított berepülők számával. Mi történik a parkolóban lévőkkel, és hogyan helyezhetem el a trinális rendszerben őket? Visszatérve a trinális rendszerbe, szépen épül a rendszer körülöttem, viszont lesz egy közvetlenem, aki most akár jelen pillanatban is hallgathatja mondjuk az előadást, holnap lelkesen befizeti az $5 regisztrációs díjat, és úgy felejti el a 3 hetes feltöltési idő kötelezettségét, mint magát az e-harexet. Mi történik 3 hét múlva? A körülötte lévő 3 hely elkezd villogni, és berepülőkért kiállt. Ki az, aki feltöltheti ezeket a helyeket? A jogot elsőnek nyilvánvalóan az kapja meg, aki a feledékeny regisztrátunk felett helyezkedik el közvetlenül. Természetesen neki is van saját parkolója. Tételezzük fel, hogy ő sem volt annyira aktív, és a parkolója üres. A jog egy napra rá elérkezik az ő feletteséhez. Neki szintén van saját parkolója, de ő sem volt aktív. Ami azt jelenti, hogy a 3 közvetlenemen kívül nem regisztrált több felhasználót a rendszerbe. Tehát ő sem tudott elhelyezni senkit a berepülőhelyekre. Rákövetkező egy napra a berepülő elhelyezési jog elérkezik hozzám. Nyilván, mivel az én parkolóm tele van közvetlenekkel és berepülőkkel, van kit elhelyezzek a körülöttem megüresedett helyekre. Természetesen a berepülő feltöltési jogok mindenkinél megmaradnak, akiknek azelőtt joga volt hozzá, mielőtt én is megkaptam volna. A feltöltést itt már a gyorsaság dönti el. Amikor megkapom a jogot, ott már okosnak kell lennem, hiszen 3 helyen van, amit a parkolomból feltölthetek. Döntenem kell, hogy azt a barátomat helyezzem el a trinális rendszerben, aki már a parkolomban is aktivitást mutatott, és mondjuk 80 embert épített a hálózatba, vagy az ominózus kínai céget, vagy a holland vetőmagost. A feledékeny emberünk, akinek a közvetlenjeit sikerült feltöltenem, azáltal, hogy a bennmaradási szabályt nem teljesítette, inaktívvá vált. Az inaktivitással együtt jár, hogy a neki járó jutalék nem kerül kifizetésre, hanem belekerül a jótékonysági alapba. Tehát ez az egyik feltétel a rendszerben maradáshoz, hogy időben fel kell tölteni a 3 közvetlent. A másik fontos feltétel a további bentmaradáshoz a 20 termék feltöltése az oldalra, eladásra, vagy a havi $30 vásárlás az aukciós oldalon. Fontos, ezt az összeget nem az aukciós oldalnak kell befizetni, hanem el kell vásárolni az e-harexen kereskedőknél. Ha nem sikerül az adott hónapban a $30 elvásárolni, akkor ez átvihető a következő hónapra, ahol is már $60, ha ott sem sikerül a vásárlás, akkor $90, és ha még itt sem volt kedvére való termék, akkor a 4. hónapban $120 kell vásárolnia. Tehát ez azt jelenti, hogy ha valaki kereskedő és feltölti a saját termékeit eladásra, akkor ez a szabály őt annyira nem érinti, hisz a havi 20 terméke folyamatosan, mint készlet fent van az oldalon. Ha valaki nem termék eladásban gondolkodik, hanem vásárlásban, de részese akar lenni a rendszernek, azok számára lett kidolgozva a havi $30 vásárlási lehetőség, amit 4 hónapig lehet csúsztatni. Ez történhet úgy is, hogy kinézel magadnak egy $130 hűtőt, és a 4. hónapban megvásárolod. Ezzel letudod ezt az irányú kötelezettségedet is. Nézzük, hogyan oszlanak meg a bevételek a hálózati leosztásban.
A rendszer létrehozásakor 11 szintben határoztuk meg a jutalék kifizetési réteget. Az első szinten 15%, a második szinten 14%, a harmadikon 13%, a negyedik szinten 12%, az ötödiken 11%, a hatodik szinten 10%, a hetedik szinten 9%, a nyolcadik szinten 7%, a kilencedik szinten 5%, a tizedik szinten 3%, és a 11. szinten 1% a leosztás mértéke. Mit jelentenek ezek a szintek? Természetesen a 3-as számrendszerhez igazodva az 1-es szinten 3, a 2-esen 9, a 3-as 27 fő, a 4-es szinten 81, az 5-ösön 243, a 6-os szinten 729 fő, a 7-es szinten 2187, a 8-as szinten 6561, a 9-es szinten 19683 fő, a 10-es szinten 59049 és a 11. szinten 177147 fő helyezkedik el. Ami azt jelenti, hogy ez képez egy struktúrát, ami összesen 265.719 főből áll. A leosztás ennek megfelelően a következőképpen alakul. A regisztrációs díj 50%-a, a termékfeltöltési díj 50%-a, és a jutalék 25%-a osztódik le százalékosan a rendszerben. A jutalék másik 25%-át a következőképpen fizetjük ki. Ha a te közvetlened bárhol vásárol az Eharexen, legyen az már a trinális rendszerbe beépítve, vagy a saját parkolódban elhelyezve, akkor is neked közvetlenül jár az ő vásárlásai után az eladója által fizetett jutalék 25%-a. Minden hálózat építéssel foglalkozó ember, aki perspektívát lát egy rendszerben, nem kizárólag a pillanatnyi haszonszerzés reményében kezd el hálózatot építeni, hanem hosszabb távú céljai vannak. Van, akinek életjáradékra van szüksége, van, akinek egy magas és stabil nyugdíjra, vannak, akik a tanításukat szeretnék hosszú távon ebből fizetni, kinek más a motivációja. Ezen elv mentén született meg egy úgynevezett részvényesi státusz, ami a következőképpen néz ki. Ahogy már korábban említettem, a kifizetések 11-es szintig vannak, és 3 ágról kell a 265.719 főt prezentálni. Azok, akik ezt a szintet elérik, azok számára nyílik meg a részvényesi státusz. Az alapja ennek a résznek a cég tiszta adózott és minden költségtől mentes nyeresége, ami az adott esetben 100%-nak tekintünk. Ennek a mindenkori 20%-a képezi a részvényesi alapot. Tehát ez azt jelenti, hogy mindenki, aki eléri a 11-es szintet, és a 3 ágról a 265.719 fő bekerül ebbe a részvényesi klubba. A 265.719. ember beérkezésekor a rendszerbe a szoftver egy pillanatnyi egyenleget készít a résztvevők aktuális forgalmáról. Ezt tekintjük a későbbiekben egy alapnak, amit most a példán kedvéért tekintsünk 100%-nak. Addig van lehetőség részvényesi klubba bent lenni, míg ez az ominózus 100% 50% alá nem csökken. Miért kellett hozni ezt a szabályt? Forrong a világ, ha Isten őriz bárhol kitör mondjuk egy háború, vagy természeti katasztrófa következik be, és mondjuk megszűnik az internetszolgáltatás, és a részvényesi klubban olyan ember tartózkodik, akinek a teljesítményének nagy része ezen területről származik. Ezzel a csapással megszűnhet a struktúrájának a teljesítménye, vagy 50% alá csökkenhet. Abban a pillanatban, amikor visszáll a teljesítmény, tehát 50% felé növekszik, automatikusan visszakerül a részvényesi klubba az illető. Térjünk vissza az inaktívvá vált emberünkhöz. Ha ő az inaktívvá válás után mondjuk a második szinten helyezkedik el, mert ugye épül alá a hálózat az ő aktivitása nélkül is, de mivel nem töltötte fel a közvetlenjeit vagy a termékeit, vagy nem vásárolta le az előírt összeget, ezért elveszítette a jogot, hogy a hálózatból jövedelmet kaphasson. Mi történik ezen ember vagy cég jutalékával? Természetesen nem vész el, és az is nyilvánvaló, hogy közvetlenjei közül egy sem kerülhet az ő helyére, pozíciójába, hisz a 3 közvetlenje közül melyiket választanánk. A felette lévő sem kaphatja meg, hisz akkor sokan csak inaktív tagokat regisztrálnának maguk köré, hogy a bekerülési feltételt teljesítsék.
Ez az összeg az EHAREX által működtetett jótékonysági és média alapba kerül majd. A jótékonysági és média alapot egy kuratóriumi előterjesztés alapján, az aktív tagok szavazása alapján maguk döntik el, hogy egy adott időszakon belül milyen arányban, milyen célra legyen felosztva ez az összeg. A tagok, ha úgy döntenek, hogy egy gyermekkórházat támogatnak, az ilyen inaktívvá vált tagok jutalékaiból természetesen minden hónapban az inaktív tagnak egy köszönőlevelet küldünk, amiben kifejezzük hálánkat a 16.325 forint befizetéséről. Eltelik még egy hónap, a hálózat tovább bővül, ez az összeg már a következő hónapban 27.815 forint, amiről újabb köszönőlevelet küldünk az inaktív tagunknak. Ez minden hónapban csak növekedni fog. Természetesen ezt a funkciót az inaktív emberünk kikapcsolhatja, de tökéletes kampányelemünk lehet azok számára, akikben tudatosul, hogy csak azért vesztették el ezeket az összegeket, mert a minimális feltételnek nem tudtak eleget tenni. Egy példán keresztül szeretném illusztrálni, miért vannak hihetetlen nagy előnyben azok, akik most kezdenek foglalkozni az EHAREX üzletével. Tételezzük fel, hogy 5000 felhasználó van a rendszerben a szétosztás pillanatában. Nekünk céges szinten 53 000 embert kell szétosztani. Matematikailag hány ember jut egy felhasználóra? 10. Mi történik a következő hónapban? Van az 5000 felhasználónk, plusz az 53 000 berepülőnk, akik ugye már regisztráltak, tehát összesen 58 000 ember. Mi a következő hónapban is ügyesek voltunk, és céges szinten újra 53 000 berepülőt hoztunk a rendszerbe. Az újabb szétosztáskor egy felhasználóra matematikailag hány berepülő jut? Egy vagy még annyi sem. Ezen a példán keresztül jól látszik, hogy a felosztásnál abszolút nem mindegy, hogy hol kezdem el foglalkozni az EHAREX-el. Az EHAREX üzleti bemutatója ennyiből áll. Szeretnénk mindenkinek a figyelmébe ajánlani, hogy ez egy globális üzlet. Itt vagytok valaminek az elején. A részvételhez szükséges feltételek minimálisak, és mindenkinek a fantáziájára bízom, hogy milyen nagyján nőheti ki magát ez a rendszer. Érdemes belegondolni akár csak egy egyszerű közösségi oldalba, amelyik egy pár év alatt behálózta a világot. Ott sem egy grandiózus csapat multinacionális háttérrel valósította meg ezt a fejlesztést, hanem egy pár lelkes ember ötletén alapult. Mindenkinek izgalmas napokat kívánok!